Tisztelettel köszöntjük a kedves megjelenteket. Örülünk, hogy ilyen szép számban megtisztelték a kiállítás megnyitót jelenlétükkel. Szeretettel köszöntjük Keresztes Magdalénát, Barót szülöttét, és örülünk, hogy itt Erdővidék Múzeumában, itthon is egy kiállítás erejéig bemutatkozik. És köszönöm Lakatos Csillának, kolléganőmnek, aki erős támasztó oszlopa volt, hogy Baróti Szabó Dávid szavaival éljünk ennek a kiállítás szervezésének, és hogy így létrejöhetett ez a kiállítás. Én ennél többet nem kívánok szólni, hanem akkor átadom a szót Csillának. Szeretettel köszöntök mindenkit, és legfőképpen Keresztes Magdaléna művésznőt, aki hosszú évek óta Franciaországban él, mindig is ide húzza vissza a szíve Barótra, és hát ez a művein is látszik. Azt adta, hogy férjhez mentem Franciaországba. Az első 2 évet a Madagaszkár szigetén éltem, ahol francia nyelvet tanítottam. Hát francia nyelvet tanítottam nem azért, mert én nagyon-nagyon jól beszéltem a nyelvet, én csak aránylag még kezdetlegesen, de fehér bőrű voltam. És ott az iskola igazgatók mindenképpen fehérbőrű tanárokat akartak alkalmazni, és felkértek, hogy hát legyek szíves, hát nem baj, hogyha nem tudok jó, de hát azért mégis, hogy tanítsak, mert hát fehér vagy. Úgyhogy én, ahogyan a kommunista világból, ahol jöttem, mert ugye azokban az években nagyon tombolt a 70-es években a kommunizmus, akkor én becsöppentem egy volt, hogy mondjam, gyarmatosított országba, mert Madagaszkár Franciaországnak egyik volt gyarmatosított országa, ahol néha hát úgy néztek fel rám, nem merek hasonlatot mondani, mert nem szabad, mert hát én egy fiatal fehér voltam, és akkor én elvállaltam a tanítást, 5-es és 6-osoknak tanítottam franciát, de szabadtéri tanítás. Pálmafák alatt, a fűbe, ha esett az eső, nem volt tanítás, ha nem esett, volt, füzetük volt, füzetük nem volt, minden esetre olyan 1,5 év alatt annyira megtanultam a francia nyelvet, hogy azután úgymondva soha többet, tehát átvettem az iskolai programot is részbe, tehát a nyelvtan, meg ezt, meg azt, úgyhogy pontra tevődött a nyelv, úgyhogy ez nem. Na, ami a Franciaországban, amikor valójában megérkeztem, akkor én rájöttem, hogy ebben az országban nagyon sok helyen, nagyon sok festményt lehet látni. Amit nálunk a kommunista világban, akik velem egykorúszerűek, mindenki tudja, hogy minket nem vittek múzeumba, mi nem látunk festményeket, mi nem vettünk részt ilyen kulturális megnyilvánulásokon, inkább május 1-ben kellett Ceausescu pecseré és ilyesmit kellett kiabálni. Én nagyon, hogy mondjam, ilyen szenvedélyesen, majdnem minden héten legalább 1 vagy 2 kiállítást láttam, vagy múzeumot, és aztán befejezésül erre a felfedezésre sokat tudtam utazni Európába, de nem csak Európába, hanem Ázsiába is, úgyhogy Afrikába, úgyhogy egy kicsit majdnem mindenütt, tehát több részén a világnak megismerkedtem a festészettel. Olyan nagyon-nagyon otthoniasan éreztem magam. Most folytatásul egyszer egy barátnő meghívott egy kiállításra, egy vasárnap délelőtt, azt mondta, hogy ő egy műteremben van, és a tanulók a műteremben kiállítanak, és megismerkedtem a mesterrel, valaki nagy, magas ember, és azt mondta, hogy hát mondtam, hogy nem foglalkozik, közben született egy fiam, már 5 vagy 6 éves volt, mondom, nem tanítana a gyerekemnek, mert szeret rajzolni. És azt mondta, hogy ő gyerekekkel nem foglalkozik,
de ön nem akar festeni? Jaj, mondom, nem, én nem tudok semmit, nem. Azt mondja, akkor hozzá el a gyerekét, és majd megbeszéljük. Elvittem a fiamat, kezdett, foglalkozott vele, engem úgy egy félreállított egy sarokba, mert hogy ne zavarjam a többi résztvevőket, azokat egyáltalán nem érdekelte az én jelenlétem, el voltak foglalva az ők állványaikkal. És egyszer jön a művész úr, illetve a professzor úr, és félretett nekem egy sarokba ilyen csipesszel ferdett papírokat, adott valami krétákat, és volt egy csendélet, egy gitár, egy növény, egy valami selyemanyag, egy ajtó, így oldalt feküve, és azt mondja, hogy ebből valamit hozzon ki. És életemnek egyik legrémesebb pillanata volt, mert volt tudatosan egy akaraterő, hogy igenis, hogy ez esetleg jó lenne most, hogy ez sikerüljön, de hát honnan, tehát hogy, hát én nem tudok ilyen. És akkor kezdtem nagyon sírni, egy olyan síró roham fogott el, de úgy, hogy még szinte, hogy még ma is tudom érezni így a torkomba azt, hogy mi történt akkor. És valaminek neki kezdtem, de nagyon halványon, és hátból visszajött, a kezet ide tette a vállamra, és azt mondta, hogy na, majdnem semmit nem egy vonalat sem húztam. Azt mondta, csak folytassam így tovább, mert a nagy Akira Kurosawa, a nagy japán filmrendező, minden film alkotása előtt mindig nagyon sokat sírt. Na, hogyha Kurosawa és én, akkor ebből én meg tudok élni. És aztán lett ebből valami, amit már elveszítettem, de azután azt mondta nekem, és ez így történt, hogy a világot állandóan festményként látom. És ez így, hogy nem vagyok különösebben se kevésbé, se többé zavart, mint azelőtt, de minden úgy de így azonnal valamit benne, hogy ebből ez lehetne, ebből az lehetne, nem egy kicsit túl zöld, az túl fehér, azt ki kellene javítani. És így akkor nagyon-nagyon rendszeresen, több mint 25 éven át, minimum kétszer hetente, délután 5-től este 12-ig, közben a sors adott egy olyan élettársat, aki mindig azt mondta, hogy menj, nem baj, hogy hánykor jössz haza, csak fessél. És így kialakult egy különleges, hogy mondjam, mű. Művész úr, illetve a professzor úr. Azt mondja, önnek van egy belső forrás, ami nem adatott meg másnak, és kezdje azt mondani, és ez így maradt, hogy színezze az érzelmeit. Mondtam, de hát hogy? És hát azt mondja, hogy ha nem kell tudja. Miért kell, hogy azt tudja, hogy az a tudat alatt van? Tudat alatt, de hát a papír és a festék sem minden, és azt mondja, hogy fogja meg, álljon meg a vászon előtt, és merjen. És azóta merek olyasmiket, amikre visszaemlékszem. De például, hogyha én visszaemlékszem mondjuk egy Busó emlékre, amit esetleg egyszer vagy kétszer, hogyha láthattam, az nem azt jelenti egyáltalán, hogy én a valóságot festem. Abból lesz egy festmény. Egy festménynek annak nincs semmi más hivatottsága, mint hogy egy bizonyos pillanatban egy alkotó valamit megalkot, ami az ő szívében van, a lelkében, vagy a képességeiben, vagy esetleg még ő se tudja, hogy hol. És vagy tetszik, vagy nem tetszik, de egy bizonyos periódus, egy bizonyos helyen visszaad, nem? Édesanyám 10-nek született egyetlen lány a családba, 10.
és mindenki, mind a bátyái úgy hívták, hogy drága kicsi hugocskám. Na drága kicsi hugocskám, drága kicsi hugocskám, és az egész család mindig, gondolom, ti beleegyeztek, állandóan színészkedtek. De állandóan. De lassan rájöttem, hogy a felnőttek világában ők azért színészkednek többek közt, hogy bújdossanak a kommunisták elől. Mondhatom egy kicsit. Úgyhogy minden egy kicsit, és egymás köztül egy csomó kifejezés, ez még az, titkos kifejezések, te nem kell tudjad, menjél el, nem a gyermekeknek való, nem, jó. Mondtam, hogy kihallgatózom, hagyjátok, mert én kihallgatózom, hogy ti mit mondtok. Úgyhogy aztán voltak házkutatások, mert ugye olyan család voltunk, akik nem akartak soha beállni a kommunista pártba, és be kellett volna állni a kommunista pártba. Az iskolában engem nagyon-nagyon sokat faggattak, hogy miért megyünk templomba, és hogy tudom-e, hogy Isten nem létezik, és hogy egyszer majd kitiltanak, hogy Isten nem látta senki, és akkor én mondtam, hogy a szüleim köteleznek, és akkor ez sokat torturált, mert önkritikát kellett, mások hétfő reggel az órára mentek, és én az igazgatósághoz voltam behivatva, én szerettem volna én is menni az órára, de kellett önkritikát, hogy többet nem megyek, de mennyi voltam, 9 éves, ezek rengeteg traumát okoztak nálam, úgyhogy vannak festmények, ahol a kifejezések egy kicsit ilyen szorongásokról beszélnek, mert igazgató úr azt mondta nekem egy nagy-nagy összejövetel alkalmával a pionérgyűlések, 100-asra voltak a pionérgyűlések, és kijelentette mindenki előtt, nagyon hangosan voltunk, legalább 800-an, hogy ha így folytassa Keresztes Magdolna és folytassa, amit folytat a templomot, akkor ő lesz a társadalom selejtje. Na, aztán azt, amit nem tudtunk, az, későbbre tudtam meg, hogy az osztályok elnevezték őt társadalom selejtje. Hallottam a folyosón, hogy bár vigyázz, mert jön a társadalom selejtje. Úgyhogy, igen, ez az igazi. Úgyhogy ezek a festmények, ez a családi összejövetelek, hogy ahol az együttlét könnyű volt, mi gyerekenként biztonságban éreztük magunkat, és elég sokan voltunk ahhoz, hogy ne féljünk a másoktól. Így mondhatom? Igen. Nem. Minden osztályban volt egy valami, és nagyon-nagyon sok szeretet volt a családtagok közt, és összetartás, és hogy mondjam, titkolózás úgy, hogy minket, fiatalokat ne érintsenek a politikai problémák, mert a politikai problémák nagyon megjelentek 56-ban, amikor a papbátyámkat bebörtönözték, és 9-10 évig volt Szamosújváron börtönben. A csoportos képek nagyon vonzanak, mert én mindenütt jelen vagyok, hogy az legyen bábszínház, hogyan legyen dalárda megjelenés, hogy az legyen templomnyi, hogy az legyen kirándulás az erdőbe, vagy táncot tanultunk, ugye már óvodáskorunktól táncot tanultunk, úgyhogy, hogy mondjam, az együttlétnek a nehézsége, vagy a szépsége, vagy az öröme. És hogy kellene tudatosan rájöjjünk mindig, hogy egyikünk a másikunknak mind nagy ajándékok vagyunk. Édesanyámnak az egész élete színház volt. Mondok egy példát.
megyek vele, jövünk haza például a piacról, és találkozunk valakivel, és azt mondja megint, mit tudom én, mucika-jucika, ki megállít. És akkor ő megy, és azt mondja, jaj, milyen rosszul vagyok. És összeesik. Jaj, mi van, Mónika? Kicsit mondja, súrolj fel egy kicsit, látod, mert azt mondja, bocsánat, Vizécske, Juliska, nem tudom, Gizike, most nem tudok magával beszélni. Megyünk tovább, és mondom, hogy azt mondja, a franc egyen meg nekem, nem volt időm most egyéb bajom van, mint hogy vele beszéljek. Ez volt Rádói Mónika, igaz vagy nem? Viszont ezek voltak a férfi testvérei is. Édesapád Gyurka bácsi, Dénesről ne beszélni, és a mondásokat egymás közt, például a Rádói Dénesét, hogy egy esküvőn van, nagyon közismert köztünk a családban, és valaki mellette az esküvőn megkérdezi, hogy az a tészta, láttam, hogy vett Rádói úr belőle, finom-e? És azt mondja, nagyon finom, én már visszatettem. És otthon, amikor volt egy időszak, ugye, amikor a házkutatás volt, sokszor, túl sokszor. Láttuk például, hogy a milicisták lopták a fánkat, a téli fát, hordták ki, így négyen, egyik a másiktól, hordták ki rendesen egy szekérre, és nem lehetett semmit, akkor édesanyám mondta, hogy na várjál. Azt mondja, haba, tedd fel a dörgölőt ide elő, és azt mondja, hogy kezdjél valamit énekelni. Mit? Az a szép, akinek a szeme kék, és akkor ő előadott valamit, mit tudom én, Lehártól, vagy Gimmelem, gombolom, légyen én angyalom, és akkor a rendőrök bejöttek, és akkor látták, hogy itt valami baj van, és elmentek. De nem volt semmi baj, csak kellett színészkedni. Viszont gyerekkül voltak idők, amikor, na most igazán, vagy nem igazán. És aztán én már rég nem teszem fel magamba a kérdést, hogy színészkedés volt-e, vagy szenvedés, vagy igazi boldogság, vagy valami. Én ebből lefestek valamit, és aztán kijön valami. Mondok még egy másod Rádói Dénessel kapcsolatban. Vitt egy nagy létrát, a falu valahol közepén volt, vagy a város, és valaki kérdezi, hogy hova viszi Rádói úr azt a nagy létrát. És azt mondja, nem tudja, le kell menjünk a gálba, nem jönne el velem. Hát miért azt mondja, már megkezdtük a kommunizmust építeni, és létra kell. És menjenek, hozzanak létrát, mert akkor többen leszünk, és akkor hamarabb befejezzük. És akkor a másikatnak azt mondja, szólok akkor a sógoromnak, hogy hozzon ő is egy létrát. Rádói Dénes bácsiknak volt egy nagy szín, és a színben volt egy gyönyörű szép gyászkocsi, nagyon régi, hatalmas nagy kerekek, meg mindenféle hímzett, szürke, fekete, ilyen szövetanyagok, ami valami. Viszont 99%-ban a gyászkocsit nem használták, és akkor mi benne játszottunk. Voltak, amikor a tyúkok benne tojtak, és akkor kellett a tojás után menni, de mi játszottunk, és olyan boltos, eladós kiadni, hogy te veszel krumplics, én eladok neked, és babáztunk meg mindent, és akkor mondták, na most szedjétek ki a játékokat, a labdákat, csak a babákat, mert valaki meghalt, csak akkor azt kipucolták minden, és akkor minket nem érdekeltek gyerekeket a halottak. És én most ezt az emléket teljesen átalakítom, és ebből lesz egy hintó. Én rengeteg hintót festék, nagy kerekek, minden piros színű, zöld, minden szépen. És akkor Franciaországban kérdezik tőlem, hogy hát honnan jön ez, kinek volt ilyen hintója. És mondom, nem hintó volt, hanem gyászkocsi. De én kiszítezem, mert mondom, egy újságíró írta egyszer, hogy egy olyan festőről van szó, aki kiszínezi a gyerekkori emlékeit. Aztán, hogy az igaz, nem én éltem át, vagy valaki elmondta, vannak a mesék, vannak a legendák, vannak az olvasmányok, vannak a befolyások a más múzeumokból, a más művészek munkáiból. Fontos az, hogy amit én festek, az csak keresztes legyen. A színek világa volt az én életemnek egy nagy kalauza, és maradt.
Tehát nem mindig a forma, nem mindig a téma, hanem hogy is lehet összehozni színeket, és ahhoz kellett egy kifogás. A gyökerek, vannak az itteni gyökerek, amik nagyon-nagyon bő termést adnak, és a más gyökerek, amiket Franciaországban nőttek, de szintén olyan fontosak lettek, és hozzájárultak ahhoz, hogy ma együtt lehessünk és együtt ünnepelhessünk.